felt the weight of what I'm saying, love, with your hands held in mine. And every way you are, you before me, you stand with your hands held. As the wind blows, another story is told. To see your hands far from mine. Well, sometimes it's hard to find anchor through the waves, but return to me. Zoli, megfontoltad a Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél ide, hogy házasságot köss. Igen. Ígéred-e, hogy leendő feleségedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságtokat? Igen, elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Ígérem. Bogi, megfontoltad-e Isten előtt szándékodat, és szabad elhatározásból jöttél-e ide, hogy házasságot köss? Igen. Ígéred-e, hogy leendő férjedet tiszteled és szereted, míg a halál el nem választ benneteket egymástól? Ígérem. Elfogadod-e a gyermekeket, akikkel Isten megajándékozza házasságtokat? Elfogadom. Ígéred-e, hogy Krisztusnak és az ő egyházának törvényei szerint neveled őket? Ígérem. Kedves jegyes pár, most következik az a szent pillanat, amikor ünnepélyesen kinyilvánítjátok, hogy egymásnak házastársai akartok lenni. Fogjatok egymással a kezet, és én egybefonódott kezeteket átkötöm stólával, annak jeléül, hogy házasságotok Isten előtt felbonthatatlan lesz. Itt jelenlévő Fazekas Zoltánnal házasságot köt. Igen. Kijelenti-e Fazekas Zoltán, hogy az itt jelenlévő Bognár Boglárkával házasságot köt? Igen. Válaszaik alapján megállapítom, hogy Bognár Boglárka és Fazekas Zoltán a polgári törvénykönyvről szóló törvény értelmében házastársak.
Kedves szülők, nagyszülők! A mai nap óhatatlanul is alkalmat ad arra, hogy gondolatban lepergessék az elmúlt évtizedeket. Egyszer egy bölcs azt mondta, hogy a gyermekeket nem csak nevelni kell. Ettől sokkal fontosabb az, hogy szeresd, mert a szeretet ad számára védelmet és biztonságot. Önök megtanították gyermekeiket, unokáikat a meséikkel, a közös játékokkal és beszélgetésekkel a szeretet képességére. Gyökereket és szárnyakat adtak nekik. Gyökereket, hogy mindig tudják, hol van az otthonuk. És szárnyakat, amely a föld bármely részére elrepítheti őket. De bárhol is raknak fészket, a gyökereik eltéphetetlenül kötik őket ahhoz a földhöz, ahol megszülettek és ahol felnőttek. Kívánom önöknek, hogy sokáig legyenek tanúi gyermekeik és unokáik boldogságának erőben, egészségben. Azt a sok szépet és jót, szeretetet és áldozatvállalást, amit a szüleiktől kaptak, lehetetlen most szavakkal megköszönni, de bármerre is sodorja önöket az élet, róluk soha se feledkezzenek meg, hiszen tőlük kapták a legszebb ajándékot, az életet. Hajrá! Story.